Az Idealton szerintem abban nagyon különleges, hogy amennyire tudom, ez az egyetlen olyan ötletverseny itthon, ami ennyire a design módszertanát teszi a középpontba. Én azt gondolom, hogy olyan ismeretanyagot és olyan szakmai kompetenciát tudunk ebben a nagyon rövid időszakban átadni a résztvevőknek, amit később is fognak tudni hasznosítani, ha nem is azonnal, de akár évekkel később is. Minden éven kell valakinek lenni, aki az időt nézi, aki ráparancsol a csapatokra, hogy csend legyen, aki ráparancsol, hogy menjünk a következő feladatra, és azt általában én elvállalom. Szerintem valakinek Rozsarónak is kell lennie, így ez mindig én vagyok. Tulajdonképpen azért vagyok itt minden évben, mert annyira élvezem ezt a közeget, a hangulatot, hogy új embereket ismerek meg, és közben még a karrieremet is boostolom. A fenntarthatóság és a klímaváltozás a fő témánk, és ezen belül több kutatással is elindultunk, de a közösségi közlekedésben szeretnénk egy új fejlesztést. Az inkubátor programban részt veszünk, volt egy saját ötletünk, amit szerettünk volna dolgozni a rendezvény keretein belül. Igazából a legnagyobb vonzóerő az szerintem ez az energikus környezet, amit itt bevonza az embereket, és engem is azt hozott vissza elsősorban. Nem feltétlenül egy hétköznapi tudást adnak át az Idealtonon a facilitátorok. Amit tanultam itt elsősorban, az az, hogy mindent kérdőjelezzek meg többször is, hogyha szükséges, és ezzel találom meg a problémák forrását. Gondolom, hogy ez egy mind közösségépítő jelleggel, mind pedig egyébként oktató jelleggel egy kiváló esemény, és nagyon örülünk, hogy részesei lettünk.